Üdvözlök mindenkit, Kapanya Hunter vagyok, és egy kis információt szeretnék adni nektek. Első információ nem más, mint hogy a Bagoly csoport másik részen hamarosan kint lesz, már csak a szinkron hangok kellenek. Lementem és fölteszem, és akkor... Második információ, női hangot keressük a többi részhez, mivel majd kelleni fogna, már megírtam nem tudom hány rész, a 10. vagy 11. rész jön, a mindegy. Ez kell egy szinkron is női, ugyebben. Alul lesz a Skype-on elérhetősége. Tessék fölvenni, meghallgat, vagyis nem meg, jaj, de meghallgatom, hogy milyen a hangotok, stb. Ennyi lenne. Harmadik információ pedig lesz majd egy Facebookos, mi ez, oldal, vagy mi ez, vagy mit tudom én, hogy kell mondani ezt. Lényegtelen, annyi a lényeg, hogy én is csinálok, és akkor látni fogjátok, hogy milyen videóim jönnek, vagy mikor készül, mikor lesz fönn, stb. Ezen kívül hamarosan nekiállok a Left 4 Dead másik kampányának a fölvételével, és ahhoz meg, vagy én akkor kiválasztani embereket, ha mégsem jön össze, akkor titeket kérek meg megint, ma is kiteszek megint egy jelentkezős videót, és akkor megint megpróbálom eldönteni, kik akarnak jönni. Hát akkor ennyi is lett volna, akkor viszontlátásra kívánok, jó éjszakát, és... Sajt! Várj, hol van leállítom, megvan.